Ez egy több évtizedet átfogó kiállítás, amit mint 70. évenben lévő alkotó megkaptam a műcsarnok vezetésétől, és igyekeztem áttekinteni ezeket az évtizedeket. A legkorábbi időszak technikailag ma már kevésbé művelt, vagy egyáltalán nem művelt anyagát is elhoztam a úgynevezett fehér terembe, az első terembe, egy önálló térbeli elem formájában, illetve azon elhelyezve ezeket a nyomatokat, ezek főleg mélynyomásos technikájú, részkac technikájú munkák. Azért, hogy ezeket a párhuzamokat, amiket a 70-es évek vége, 80-as évek munkái jelentenek ezen a falon, hogyan találjuk meg adott esetben a későbbiekben, és magam számára is egyfajta leltár, hogy mi az, ami ebben az időbeli távolságban számomra fontos, hogy megmutassam. Mindenképpen egy mennyiségi válogatást kellett csinálni, inkább kevesebb került ki, pont azért, hogy a komponálás erőteljesebb lehessen, egy-egy csoportra vagy egy-egy műre jobban koncentráljon. Minden kiállítás egy újabb mű, és a kompozícióknak olyan szerepe is van a műveknek, hogy a negatív terekkel is dolgozik, tehát hogy a szemlélőnek legyen egy olyan ritmusérzéke, egy olyan folyamatba húzzuk bele, ami műről műre vezeti. Amikor az a monitor bekerült azzal az ülőbútorral, aval az asztallal, aval a lámpával, és egy műfűvel, kvázi mint egy szőnyeggel elkülönített egy térbeli sarkot, ott már teljesen természetes volt, hát akkor hozzuk ide ezeket a kis munkákat, és közel 20 munka ezen a kis felületen, mint egy privát szféra jelenik meg, és ebben minden otthon van. Számomra még mindig meglepetést okoz, hogy ahány néző annyiféleképpen fejt meg dolgokat. Én belátom, hogy ezt nem is kísérleteztem már jó régen ezzel, hogy próbáljam ráerőltetni, adott esetben szóval bemutatni az elképzelésemet. Kiki abban a síkban, abban a szellemi közegben igyekszik megközelíteni, ami számára adott, ami számára szimpatikusabb. Úgyhogy azt gondolom, hogy ebben legyen szabad a néző és a befogadó. Ha kérdez és tudok rá értelmes választ adni, akkor el tudom igazítani talán, de nem biztos. A színek azok ebben a világban kicsit alárendeltebbek, illetve redukáltabb, mondjuk inkább így, de ugyanakkor pont a viszonylag visszafogott színvilág miatt, amikor megjelennek, azok nagyon dominánsak. Van egy játékos kedvenc régebbi munkám, még a viszonylag korai digitális korszakból, az első székely űrhajót ábrázoló kép a kilövés pillanatában, ami ugyan kicsit ironikus, mert egy székely faragott facsilláról van szó, aminek a fénycsóvája a közeli mennyezetre vetődik, és ettől olyan, mint egy űrhajó kilövése. Ott nagyon domináns és meghatározó a vörös szín, de a nagyméretű Clorox technikával készült 56-os emlék, Sztálin csizmák, ugye a forradalomat lebontott Sztálin szobornak a maradványai, és egy vörös alapon állnak, egy vörös bazalt kő rakásból nőnek ki, ott is ennek a vörösnek jelképes és erőteljes szerepe van. Mindig az utolsó gyermek a legkedvesebb, tehát nagyjából itt, ha igaz, látszik a háta mögött az őrzők egy-kettő kompozíció, ami a formai kontúrjaival is érdekes ilyen értelemben, tehát nem egy hagyományos kvadrátban elhelyezkedő nyomat vagy képi világ, hanem a kontúrja is egy játékos, különös forma, lényegében egy tárgy, egy kétdimenziós tárgy, aminek a felületén megtalálható talán az európai kultúrtörténet legrégebbi technikája, a magasnyomású fametszet egy bizonyos fejmotívumban,
és az a háttér, ami beágyazódik, az pedig a mai világ, az a digitális, vizuális világ, ami nap mint nap kísért minket, és amiben élünk. Ennek a kettőnek a egymásra való hatása és kölcsönössége és együttélése az, ami izgat mostanában. A szívzörej fogalmát, azt mint címet azért is választottam, mert az egyik litográfiának a címe is ez, alcíme az, hogy férfi szív. Valóban van egy másodlagos is hatása is, vagy jelentése is vannak az öreinek, ugye, ami nem feltétlenül jó egy szakember számára, azt hiszem semmiképpen nem jó, hogyha egy speciális eltérő szívzörej van. Én meg azt mondom, hogy azért jó, mert az még működik akkor, tehát az embernek mégiscsak egyszer van ilyen jubilómi kiállítása, amikor már a szívemmel tudomásom szerint nincs semmi baj, de azért egy kardiológus lehet, hogy mást hallana belőle.